Sziasztok, és mindenkit üdvözlök a We're Worldnek a 8. epizódjában. A jelenlegi küldetésünk, amivel most úton vagyunk, a Derbynnek a holdjait fogjuk majd alaposabban megvizsgálni. Ez az M1D1S Daedalus. Az S az a satellite, magyarán a holdnak a rövidítése. Ezzel is jelezvén, hogy az űrjárművünk az nem a Derbynhez utazik, hanem a holdjaihoz. Útközben a Kedmunnál csinálunk egy ilyen paritja manővert, hogy ezzel is valamennyire tudjunk üzemanyagot spórolni, mivel szükség lesz majd itt a dolgokra, pontosabban az üzemanyagra. Főleg úgy, hogy most lehet is látni, hogy az üzemanyag tartály az elkezdett pirosan villogni, mert bizony szökik belőle az üzemanyag. És ez nem jó. És ezáltal nagy valószínűséggel valamilyen fajta korlátozásra majd szükség lesz, hogy valamennyire sikeres legyen majd itt a küldetés. Előfordulhat, hogy nem fogunk tudni eljutni minden egyes céltesthez, hát mondjuk így, de ez majd kiderül. Az biztos, hogy már úton vagyunk, itt vagyunk a Derbyn mellett, csinálunk egy pályakorrekciót. Először is a nagyobbik holdat megkeressük, és itt szépen pályára is álltunk a Derb Moonnál, pontosabban még nem. Szóval megkeressük, ott vanni. Szépen most már pályára is álltunk, és megpróbálunk keresni egy hozzávetőlegesen ideális leszállási helyet. Ott van a háttérben a Derbyn. Úgyhogy eddig így kifejezetten jól nézünk ki, és meg is kezdjük itt szépen lassan az ereszkedést, hogy az első leszállás a hold felszínére az sikeres legyen, ha nem jön közbe semmiféle gigszer. Szépen apránként így megpróbálunk leereszkedni, le is szálltunk, és akkor így gyorsan, amilyen kutatási instrumentálisaink vannak, eszközénk, azokkal gyorsan megpróbáljuk így az összes létező kutatási pontot beszerezni. Lehet is látni, hogy az űrjárműnek a tetején van egy ilyen tároló eszköz. Az eredeti cél az, hogy azt majd visszaküldjük a Tresomint pályájára, hogy ez mennyire lesz majd kivitelezhető, az nem tudom, majd kiderül. A Derbmonnak a küldetését, hát mondjuk így részben azt sikeresen megcsináltuk, mert egy leszállás az nem leszállás. Úgyhogy lehet, hogy majd a későbbiekben majd még tervezünk oda még majd küldetéseket. Lehet, hogy az már emberes küldetés lesz, vagy legénységes, vagy kerbálos küldetés, ez pedig már a Derb Minimus. És megpróbálunk először ideális pályára állni, utána pedig egy hozzávetőlegesen jó leszállási területet keresni. Ez ebből a szempontból azért nem annyira ördöngős, hát nagyon hasonlít a Minimushoz a holdnak a felszíne. Csak ugye ezt lehetőleg úgy kéne megcsinálni, hogy mivel egyelőre itt még nincsen relé a kapcsolat, hogy közvetlen rálátásunk legyen a mezbénre. Máskülönben el fogjuk veszíteni az űrjárművel a kapcsolatunkat, és az meg nem igazán optimális. Szépen leereszkedünk, és sikeres volt itt a leszállás úgy szintén. Itt is amennyit még össze tudunk szedni a kutatási pontokat, azokat vagy áttranszferáljuk a kis tartályunkba, vagy pedig, hogyha esetleg nem úgy kvázi fontos, akkor egyből haza is küldjük a mezbénre. Ott volt egy szép nagy kő, és lehet, hogy majd a legközelebbi alkalommal azt majd
meg fogjuk vizsgálni közelebbről. Utólag vettem csak észre, hogy az üzemanyag mennyiség, főleg úgy, hogy folyamatosan fogyott, nem igazán elegendő, hogy visszatérjünk a Tresomin pályájára, úgyhogy ezt a kis megőrző egységet a Derbin körüli pályán hagytam. Ez pedig már az Atlas lesz, az M1S4 Atlas, ez az első emberes küldetés a Kerb Moonnak a felszínére, ha minden összejön. Mert itt még nagyon sok minden dolog történhet, ami esetleg nem igazán lenne túlságosan optimális. Fölöslegtől szépen megszabadulunk, és így szépen megkezdjük a pályamódosítást. Ezzel a jó kis, meg nem mondom milyen hajtóművel, ez egy nagyon jó kis hajtómű, ez a Lackluster Lab modból van. Ó, viszont ott a gáz, hogy a hűtőfolyadék folyik. Csökken a szintje a hajtóműnek. Ajjajjaj. Úgyhogy gyorsan kiküldjük a kis mérnökünket, ezt az Alfred Kermant, hogy gyorsan javítsa meg, mert azért nem jó, hogyha a hűtőfolyadék az elpárolog az űrben, de nem lehet megjavítani, mert még forró a hajtómű. Úgyhogy egy pár, hát mondjuk úgy, hogy kör után, miután megkerültük a mezbint, sikerült megjavítani a hajtómű hibát, úgyhogy a hűtőfolyadék az a továbbiakban most már nem fog szivárogni, hála a jó égnek, és akkor itt szépen megkezdhetjük a kivándorlást a Kerb Moonhoz. Ez egy elég hosszadalmas folyamat, de elméletileg az üzemanyag mennyiségnek annak elegendőnek kell, hogy legyen, máskülönben gázol. De azért igyekszünk. Szépen kimegyünk a Grémonon kívülre is, mert hogyha esetleg elkap minket a Grémon, az gáz. Na és szépen elröpülő pályára álltunk itt a Kerb Moon körül, úgyhogy már nincsen más hátra, mint hozzávetőlegesen ideális pályára állni, csak először még így a fellelhető kutatási pontokat gyorsan begyűjtjük. Lehet is látni, hogy itt van ez a 4 kis kiálló pöcök, ez majd itt a leszállásnál lesz majd fontos, legalábbis elméletileg, ha minden jól jön össze. Megkezdjük szépen itt az újabb pályamódosítást, hogy alacsony Kerb Moon körüli pályára állhassunk, hogy azért lehetőleg ne égjünk el a légkörben, mert nem tudom, hogy a hőpajzs az elég erős ahhoz, hogy egy ilyen intenzív, mondjuk úgy, hogy mélyzuhanást, ha lehet így mondani, azt túlélje. Úgyhogy szépen így megkezdjük a további ereszkedést, és akkor ezek után papírforma szerint most már nincs is más, mint felkészülni a legelső emberes, hát mondjuk úgy, hogy leszállásra, meg hát az atmoszférikus térbe való belépésre, hát mondjuk így. Közvetlenül annyira nem is csökkentettem annyira túlzottan a pálya magasságot, hogy azért el ne égjünk. Ezt a kis transfer hajtóművet ezt lekapcsoljuk, és amíg el nem égünk a légkörben, addig Casby Kerman a szükséges kutatási pontokat még így gyorsan elpróbálja csípni, ugye még a felső légkörben vagyunk. Az alsó légkör az már érdekesebb lesz ebből a szempontból valószínűleg. Gyorsan befele, mert el fogsz égni, aztán cumi lesz. Na, ott a hajtómű, viszláthajtómű, és ez így nagyon nem jó, úgyhogy gyorsan le kell dobni ezt a védőburkolatot, máskülönben el fogunk égni. Ez így se teljesen optimális, de ezek a fékező szárnyak azért lehet is látni, hogy egész jó szolgálatot
tesznek, hála a jó égnek. Hát úgy néz ki, hogy a szárazföld fölött fogunk hát megérkezni. Mégis nagyon úgy néz ki. Most már csak az a kérdés, hogy hozzávetőlegesen horizontális lesz-e a talaj, vagy nem. Tehát nagyon égünk. Ez egy ilyen saját készítésű leszálló talp rendszer. Aki most tengeri beteg, annak most biztos jó. Szépen így megkezdjük így óvatosan az ereszkedést. És már lehet ejtőernyőket is használni, hála a jó égnek. Ez egy ilyen saját kreálmány, ez a leszálló talp. Már csak azért is, mert amik vannak a játékban, azok vagy bugosak, vagy pedig nagyon gyengék, úgyhogy egy ilyenfajta kis szerkezettel kellett előrukkolni. Aztán, hogy ez kibírja-e a járműnek a súlyát, vagy nem, azt nem tudom. Szépen megkezdjük itt az ereszkedést. Hát elég buckás, hát mit ne mondjak. Megkezdjük itt lassan az ereszkedést. Most az a kérdés, hogy a két oldalsó hajtómű az üzemanyagtankkal berobban, vagy nem? Mert ha berobban, akkor cubi van. Szépen ereszkedünk, 6 méter per szekund, hát elméletileg jónak kell lennie. Na! És sikerült! Megvan az első! Megvan az első emberes küldetés a Kermoonnak a felszínére. Ami mellesleg egy kisebb fajta spoiler is, hát mondjuk így, mivel hogy hát egyelőre még nem igazán tisztázott, hogy a bolygó, pontosabban a hold, az alkalmas-e az életre, vagy sem, mert az, hogy légköre van, az rendben van, hát a Derbynek is van légköre, aztán lehet, hogy nem igazán alkalmas így az életnek a fenntartására. Ott megyünk le, ott az árnyékunk. Úgyhogy ezt majd egy későbbi misszió fogja majd nekünk kideríteni, hogy a Kermoon az alkalmas az életre, vagy nem. Elméletileg a légkörnek a színezete az feltételezi azt, hogy elméletileg talán alkalmas lehet rá, de ebben még nem lehetünk teljesen biztosak. Bizony is megvan az első zászló tűzés is a Kermoonon, hála a jó égnek. Ez is megvan. Ezeket az oldalsó kis pöcköket most leengedjük, ezekre most már nem lesz szükség, miután a legénység visszamászott a kabinba, ezeket a talpakat valahogy így hát inaktiválni kéne, mert máskülönben az ellenállás, a légellenállás az nem fog a segítségünkre lenni. Na most az a jó kérdés, hogy elég lesz az üzemanyag a visszatérésre, vagy sem? Mert ha nem lesz elég, főleg úgy, hogy nincsen hát mondjuk úgy, hogy csomagolva az ejtőernyő, az akkor nagyon gáz. Hát nem tudom, hogy elég lesz-e. Úgy néz ki, hogy elég lesz. Hú, ez nagyon húzós. Ez nagyon húzós volt. Most itt a stagingelésnél majd észnél kell lenni, mert ha most begyújtom a hajtóművet, akkor egyből le is választom. Észszel kell lenni nagyon. Na. Kézi irányítással beindítottuk, hogy ez úgy hál' Istennek teljesen rendben van. Na most ez az üzemanyag mennyiség, amivel rendelkezünk, ez az 1524 méter per szekundum se, az nem elég, hogy visszatérjünk a Tresominhez. Úgyhogy először meglátogatjuk bizony a Troimint egy paritja manőverrel. Igen, ez így azért jobban néz ki. Igénybe vettük a Kermoonnak a gravitációs erejét, úgyhogy csináltunk egy kisebb paritja manővert, és akkor így most a Troimin előtt vagyunk. Úgy kell majd a pályát módosítani, hogy beérjen minket. Egy újabb pályamódosítással lassan megérkezünk a Troiminhez, ahol már vár minket a töltőállomás, úgyhogy az egy nagyon jó kis dolog. Azért először nem is a Titán, hanem az Atlasszal, nem baj,
megkezdjük a leereszkedést a Troyminnek a felszínére. Igaz, hogy a múltkori alkalommal már egy korábbi küldetésben landoltunk a Holdnak a felszínén, de akkor nem hoztuk magunkkal ezt a Science Juniort, és ezt most így akkor helyre is tudjuk tenni. Ezzel is akkor valamivel több kutatási pontot tudunk majd összeszedni, és ott is látszik, hogy 28,28-27,33 egységnyi üzemanyagunk van, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag üzemanyag párával működik a kis űrhajónk, úgyhogy jaj. Hát elméletileg a pályára való visszatérés az még sikerülhet. Igen, hogy a sikeres Kerman küldetés után Casby és Alfred Kerman sikeresen megérkezett a Troyminhez. Ez egy hatalmas lépés. Lehet, hogy ezt a konfigurációt is majd a későbbiekben használni fogom. Ésszel vissza kéne menni. Le is választottuk itt a Science Juniort, erre már nincsen szükség. Így ezáltal fel is szabadítottuk ezt a dokkolóportot, amivel majd a töltőállomáshoz fogunk majd csatlakozni. Addig a töltőállomást szépen leküldjük üzemanyagot, pontosabban ércet bányászni, lehetőleg úgy, hogy ne törjünk össze semmit. Szépen itt leereszkedünk, hozzávetőlegesen jó helyre, és meg is kezdhetjük így a bányászkodást, de nem, mert az üzemanyag tartás itt is ereszt, úgyhogy az Atlasnak a segítségét hívjuk majd újfent segítségül, hát jó megfogalmazás. Viszont így akkor Alfred Kerman megint megmutathatja a brilliáns műszaki tudását, hogy hogyan tudja leragasztani azt a alig látszó rést, ami az üzemanyag tartályon van. Azért is fontos az, hogy ezt a problémát kijavítsuk, mert máskülönben az üzemanyag folyamatos szivárgása miatt a töltőállomás nem fog tudni pályára állni. És ha nem tud az állomás pályára állni, akkor nem tudunk rendesen utántölteni. És ha nem tudunk rendesen utántölteni, akkor nem tudunk visszamenni, pontosabban visszatérni a Troyminhez, a Tresominhoz. Úgyhogy ez egy nagyon fontos lépés volt. Hát az O-Scrap az egy ilyen fajta mod. De nem, vagy legalább nem unalmas. Na, az Atlasszal szépen megkezdjük itt a töltőállomáshoz való csatlakozásunkat. Nagyon jó. És utána is töltöttük mind a két kis üzemanyag tartályunkat, úgyhogy igazából nincs is más hátra, mint megkezdeni a visszatérést a Tresominhez. Ehhez újfent a Kermannak a gravitációs erejét fogjuk majd felhasználni, és megpróbáljuk majd ezt úgy megcsinálni, hogy úgy szintén a Tresominnak a pályájára tudjunk majd beállni, de ez majd csak a legközelebbi videóban fog majd kiderülni, hogy sikerül-e vagy nem, mert lehet, hogy nem. Úgyhogy addig is mindenkinek boldog karácsonyt kívánok, és boldog új évet! Viszlát a legközelebbi videóban, sziasztok!